Sziasztok, én Sajtújok, és ez egy Skype PvP videó lenne, a Crazy MC sorozatnak a második része. Hát akkor kezdjük. Lehet, hogy most halk vagyok, de ezt orvosom mindjárt. Most elvileg már jó lesz. Hát ilyen 10-15 perces videókat szeretnék most venni, mert igen, mert sokáig tart a rendelés, vagy nem tudom már mi ez. Szerintem rosszul mondtam, de nem baj. Ugye hát ez a harmadik videóm, úgyhogy hát ja. Ezt jól láttam a szajót? Majd visszanézem. De utálom azt a gyereket. Hoppá, lehet godba voltam. Ezért elnézést kérek Crazy-től is, mert ugye ő a tulaj. Csak ugye már próbáltam videót forgatni, csak belagoltam. Hát most nem megyek újra, mert videózok. Tudtam. Reload. Na, mindegy. IP a leírásban lesz, tudjátok, admin vagyok én, bármiben segítek, amit kérdeztek, valami. TGF már nincsen, mert már föl lettek véve építészek. Persze. Igen. Az hogy kerültél vissza? Hát igen, most még egyedül leszek, de majd következő részben jön a haverom. Úgyhogy nem lesz ilyen unalmas. Igen, és anyád, de profi vagyok. Ok. Nem régóta veszem, az nem is baj. Ó, Kubika, azt ismerek. Gyertek föl ti is, igazából már szerintem láthattátok a szerver bemutatót, de játékpénzért vannak rangok, azokhoz pedig kitek. Most megölöm Crazyt, a tulajt. Na, ja. Na, Crazy? Ez nem volt szép. Hát ezt még megigyeztem. Itt a videó is. Hagydál. Hát most megmutatom nektek, hol az XP, amit igazából én rejtettem el, meg én is építettem a szigetét. Igen, most nincs level szintem. Nem baj, most az nem érdekel. Itt föl kell jumpolni, itt végig a gombákon. Igen, hát azt hittem majdnem elrontottam. Most jó, mert nem laggolok, de nem is szeretném magam elszólni. Bakker? Nem mindegy, nem tudom. Ide
tovább jumpoltok. Itt felugratok. Jó, mindegy. Ide is. Itt tovább jöttök. Ezt elmondom, hogy ezt a gombát én csináltam, azért ilyen fehér, mert penészes gomba. Itt van az XP, hát ugye 16-osával szedi ingyen. XP-t beaggoltam, nem tudom miért. Azt alatt 50 FPS videózás közben, az kemény. Jó, kis kapcsolom. Na megölöm még azt a pár gyerkőtöt. Hát ez nem volt szép, Crazy. Hát köszönöm, ez kedves volt. Kértem, mit nem láttam. De Crazy, azért lehet, hogy a videó közben azért ne csináld már, mert na, ezt még megölök pár gyereket, és szerintem ez a videó ennyi lesz. És a következő videómban ugye mondtam, hogy jönni fog a barátom. Köszönöm, Crazy. Meghalsz! Igen, egy kis problém. Nem akarom túlságosan hosszúra a videót, mert nagyon hosszú idő felrakni, úgyhogy ilyen 10 perces részekre számíthattok. Te előbb fogsz elkapni? Meghalsz? Jó. Hát szerintem még fogok szerverekről videózni, csak írjátok le a leírásba, hogy miről videóznak, melyik szerverről.
Nem laksz a pókhálóba, te! Marrez! Marrez most meghalsz. Igaz, hogy a barátom majd de megöllek? Ó, vagy nem. Én nem akartam szemtelenkedni. Én tolta le. Ja. Kis csúnya szó. Itt van még egy friancsiság. Nem. Marrez! Ja, hogy ketten ütöttek. Jó, még... Most már komolyan még megölök 2 embert, hogy meghalok, és vége lesz a videónak. Tudom, nem annyira izgalmas, de majd a Survivor sorozatom talán, vagy a Hardcore sorozatom talán izgalmasabb lesz. Előleg. Géza, nem szövizek, videózok. Ez teljesen más dolog. Majd írjátok már léci a leírásba, már kommentbe, hogy Mesteremcéről vagy milyen játékról videózzak. Mert nekem az nagy segítség lenne. És írjátok már még le, hogy Team Fortress 2-ről videózzak-e, vagy ne. Mert ez is megvan, nagyon jól megy ez a játék nekem. Tele olyan cuccommal. Kicsit sem addolt. De amúgy tényleg nem addolt, úgyhogy megnyugodhatok. Itt fölmegyek még a diamelvértére, és megmutatom, igen. És vége lesz a videónak. Így, följumpolok. Följumpoltok majd. Így. Na mindig. Följumpoltok. Elnézést, hogy flyolok, de hát... Na. Föl. Mentek. Ezt is én csináltam. Leugratok. Itt. Tovább. Ide jól jön egy kis aranyalma, mert rohadt sok HP-d lemegy az ugrálástól. És itt van. Diamelles. Jó, még megmutatom a diacipőt is, a tüskék 1-es diacipőt, mert azt is én rejtettem el. Leugratok, ide is jó, aranyalma. Itt van. Na, hát köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!